Tudjátok, jön a tavasz, jön a jó idő, most egy kicsit megtorpant a természet, de az elmúlt héten voltak olyan nagyszerű napok, hogy egy kicsit úgy érezte az ember, hogy lesz ebből még valami. Biztos ti is átéltétek ezt, majdnem 20 fok, olyan jó idő van, olyan kellemes minden, és egyszer csak elkezdett esni az eső. És tudjátok, ez a tavaszi eső, múltkor idéztem is a Szentírásból, hogy nem olyan földre vízbe titeket az Úr, amit majd locsolni kell, mint Egyiptomot locsolókannával, hanem ad az Úr korai esőt, meg késői esőt a földetekre. Tehát tavaszi eső is, meg őszi eső is lesz, mert az Úr a mennyből öntözi ezt a tejjel és mézzel folyó világot, amit aztán megkaptak a Izrael leszármazottjai. Én meg csak úgy néztem az esőt a teraszról, néztem, ahogy bimbózik a 4 éves kis barackfa, akkora, mint én, az idén már biztos el fog hagyni. Pici, apró kis rózsaszín rügyei vannak, esett rá az eső, ez a kellemes, langyos eső, és szinte táncolt az én kis barackfám, olyan boldog volt, hogy jön az eső, tavasz van, jön a felfrissülés, mindjárt kivirágzok, és eszembe jutott, hogy szegény leánderek meg bent sínylődnek a kis házba, a téli szállásukon, futás ki a leánderekért, őket is viszem ki a teraszra, hadd örüljenek már ők is ennek a jó időnek, úgyhogy egyenként kicucoltam a kis leándereket. Talán aki látta őket, hogy ez az utcolás, ez azért figyelemre méltó volt, mert van amelyik már 3 méteres, és kihúzigáltam őket a téli szállásukról a teraszra, és néztem őket, hogy örülnek ők is. Jön az eső, csöpög rájuk, nem az a viharos, hanem az a kellemes kis tavaszi zápor, és figyeltem, hogy egy nap alatt megváltozott a levelének a színe. A kis téli alvos, színű zöldből olyan zöld-zöld lett. Megérezte ő is a tavaszi esőt, megérezte az öntözést, és ha tudtak volna cseréppel együtt táncolni, ezek a leánderek is táncoltak volna ott az esőben a teraszon, mert látszott rajtuk, hogy jól érzik magukat. Hogy jön a felüdülés, jön a felfrissülés. És ahogy így néztem őket, gyönyörködtem bennük, elkezdett az Úr beszélni hozzám, és kicsit ijesztő is volt, mert elkezdte mondani nekem, úgy gondolom, hogy az Isten szent szelleme, hogy ugye milyen jó ez, amikor egy ilyen kellemes, tavaszi, szinte langyos eső öntözi meg a földet. De mi van akkor, hogyha egy kicsit jobban megnyílnak az égnek a csatornái, és már nem ez a kis kellemes eső esik, hanem elkezd komolyan zuhogni. Amikor már muszáj esernyőt nyitni, amikor már látod azt, hogy ez most már nagyon esik, és ott bújsz az esernyő alá, vagy bújsz védett helyre, mert érzed, ez most már komolyra fordult, ez már nem eső, ez már felhőszakadás, ez már olyan, hogy jobb behúzódni ez elől, mert ennek már kezd komolyra fordulni az üzenete, ennek már felesett réfa, és az Úr mutatta tovább, és mi van, ha ez is még tovább durvul, még ez is fokozódik. Képzeld el, hogy beállsz egy vízesés alá. Ott már az esernyő nem sokat használ, úgy elképzeltem a Niagarát, nem tudom, ott hány tonna víz eshet le, vagy hány 1000 köbméter eshet le másodpercenként. Úgy oda beállni az alá, ott az esernyő, nem hiszem, hogy bármit használ, amikor másodperc alatt egy tonna víz zúdulna az emberre, az már fáj, az már veszélyes, az már nem az a kellemes, mint ahonnan kiindultam, amikor még csöpög ez a kellemes langyos zápor, ami olyan finom. A vízesés már, hát az már komoly sérüléseket okozhat, ide fel is írtam magamnak, hogy nem csak, hogy az már fáj, hanem az már fellök, az már elmozdít a helyedből, az már felborít, az már kiborít. Az már nem az a kategória, aminek örülsz, hanem az a kategória, ami már fájdalmas, ami már kilök abból a helyzetedből, amiben te szeretnél lenni, mert olyan erővel zúdul rád, ami már nem csak hogy fájdalmas, de nagyon veszélyessé válik. És így gondolkodtam, Uram, ezzel mit akarsz mondani? Hogy ami kicsibe olyan kellemes, és nagyon jó, és hasznos, és áldás, lehet, hogy ha az már nagyon komolyan, mondjuk így túlzásba van vívve,
ez nem volt szépen magyarul megfogalmazva, mi az, hogy túlzásba van véve, hogy lehet szebben mondani. Túlzásba van véve, és az már fájdalmas tud lenni, az már nem biztos, hogy jó, az már nem biztos, hogy áldás, az már lehet, hogy egy olyan fájdalmas esemény lesz, ami az embernek a helyzetére, pozíciójára, érzelmeire már komoly rossz hatással van. És úgy elkezdtem ezen gondolkodni, hogy mennyi minden van, ami kismértékben nagyon jól esik az embernek, de ha eltúlozzuk őket, vagy túlhasználjuk, vagy túlfogyasztjuk, vagy olyan zuhatag alá állunk be, ami már majdnem, hogy elviselhetetlen, az már komoly bajnak a forrása. És így elvezetett az Úr a 4. Mózes könyvének a 11. részéhez, és ebből szeretnék nektek felolvasni, és egy picit ijesztegetni is. Aztán a végén majd fellazítom a dolgot, hogy ne úgy menjetek haza, hogy görcsbe rándul gyomorral, hanem örömtelien, mert az Isten igéjének is jó a vége, és ennek a történetnek is jó lesz a vége. Tehát 4 Mózes 11, a 4. verstől fogom olvasni, egyelőre a 7-ig. Itt arról van szó, hogy elkészítették a fridládát, elindultak az Isten hegyétől, és az elindulásnak a 3. napján kapcsolódunk be a történetbe, tehát 3 napot mentek, és így kezdődik a mi történetünk a 4. verstől. A közöttük lévő gyülevész népség azonban terhetetlen volt, ezért Izrael fiai is újra siránkozni kezdtek. Ki ad nekünk végre húst enni? Emlékszünk, hogy Egyiptomban ingyen ettünk halat, uborkát, dinnyét, póréhagymát, vöröshagymát, fokhagymát, most pedig elepedünk, mert semmit sem látunk a mannán kívül. Úgy kezdődik ez a nagyon érdekes sztori, hogy elindultak az Isten hegyétől, mentek 3 napot. Ki kezdte a balhét? Azok, akik csak úgy odavetődtek, oda csatlakoztak, úgy mondja az én fordításom, hogy a gyülevész nép, nem Izrael fiai, hanem akik jöttek megmondani a tutit, akik jöttek beledumálni a dolgokba, akik jöttek a pályaszéléről beszólni, hogy ezt nem így kell. És azon gyorsan nyomban megfertőzték a helyieket is, és ők is elkezdtek siránkozni, de jó volt Egyiptomban. Valaki szóljon már nekik, hogy nem volt jó, ott rabszolgák voltatok, hello. Annyi húst tettünk, amennyit bírtunk. Más fordítás azt mondja, közel voltunk a húsos fazékhoz. Te nem húsos fazékba turkáltál, hanem sárba tapostál, hogy tudjál téglát csinálni. Éjjel-nappal güriztél. De hogy idézőjelben megszépülnek az emlékek. És elkezdtek problémázni azon, hogy ki ad nekünk végre húst enni. Elképzelték és visszaemlékeztek, hogy Egyiptomban mennyi húsi volt, és most már a 3. napja mennek, és nincs hús. És akkor itt van egy másik történet is belefűzve, Mózes nagyon kiakadt, és azt mondta, elment a kedvem, uram, az egésztől, legjobb lenne, ha én most meghalnék, mert ezt én nem tudom elviselni. Ezek mindig valamiért nyafognak, mindig valamiért balhéznak, most húst akarnak enni. Így körbenézett Mózes, 2 millió ember, ha csak mindegyiknek egy húspogácsa kéne, az is elképesztő mennyiség, és elment az Úrhoz, bepanaszolta a népet, hogy mindenki sóhajtozik és húst akarnak enni, és azt mondja a 13. rész, honnan vegyek húst, hogy adjak ennek az egész népnek, hiszen így siránkoznak előttem, adj nekünk húst, hadd együnk. Nem tudom egyedül vinni ezt az egész népet, mert túl nehéz nekem. Ha így bánsz velem, inkább nyomban ölj meg. Légy ennyi jó indulattal hozzám, ne kelljen látnom a nyomorúságomat. Isten azt mondta, hogy oké, figyeld, ezt nem neked kell cipelni, és akkor most jön az a rész, hogy 70 vén még odaáll Mózes mellé segítségül, de minket a hússztori érdekel, ami a 18. verstől így folytatódik. A népnek pedig mondd meg, szenteljétek meg magatokat holnapra, mert húst esztek, hiszen így siránkoztok az Úrnak. Ki ad nekünk végre húst enni? Milyen jó dolgunk volt Egyiptomban.
Ezért majd ad nektek az Úr húst, és ehettek. Nem csak egy napig ehettek, nem is 2 napig, nem 5 napig, nem 10 napig, nem 20 napig, hanem egy álló hónapig, amíg csak ki nem hányjátok, és amíg meg nem undorodtok tőle, mivel hogy megvetettétek az Urat, aki köztetek van, és így siránkoztatok előtte. Miért is jöttünk ki Egyiptomból? Akkor ezt mondta Mózes, 600 000 gyalogosból áll a nép körülötte, és te azt mondod, húst adok nekik enni egy álló hónapig? Lehet-e annyi juhot és marhát vágni nekik, hogy elég legyen? Vagy össze lehet-e gyűjteni a tenger minden halált, hogy elég legyen neki? De az Úr ezt mondta Mózesnek, talán kevés ehhez az Úr ereje? Most majd meglátod, beteljesedik-e az én szavam, vagy nem. Hát ez a kedves nép megéhezett egy kis grillezett csirkeszányra, mártogatós, tudjátok, ez a kis csipős szósz rajta, és elkezdtek panaszkodni Mózesnek, hogy unjuk a mannát. Nincs itt semmi normális kaja, húst szeretnénk enni. De tudjátok, mi volt a baj? Ezt lehet kérni is. Lehet azt mondani, hogy Uram, úgy ennék egy kis húst. De azt úgy is lehet oda menni, hogy húst akarok. Ide nagyon gyorsan, mert Egyiptomban jobb volt. És az Isten azt mondta, hogy a kérés jogos, teljesen rendben van egy jó kis pörkölt tejföllel, uborkasalátával, galuskával, semmi baj nincs vele, de nem így kell kérni. És Mózes is kiakadt, hogy ezek állandóan nyafognak, állandóan akarnak valamit, elegem van az egész társaságból, felmondok. Aztán mondta az Isten, hogy ez nem úgy megy, hogy felmondasz, hanem majd inkább intézkedek én. És azt mondja az Isten, oké, húst akartok enni? Figyeljetek, annyit fogtok, hogy a fületeken fog kijönni. Annyi húst fogtok enni nem 1 napig, nem 2 napig, nem 5, nem 10, nem 20, egy hónapig. Minden nap az lesz. Ha tetszik, ha nem. Eszitek a kis húsit, 30 napig, és már jön ki az orrotokon, fületeken, mindenhol, és azt fogjátok mondani, annyira utálom, már unom, már nem akarok többet enni. És így eszembe jutott, hogy honnan indultam én el? Onnan indultam el, hogy milyen jó az eső, ha picit esik. De milyen rossz, amikor zuhog, és már feldönti az embert, fellöki, kiakasztja, kimozdítja a helyéből, és rájöttem arra, hogy a túlzással mindig baj van. És amikor így minden egy kicsit túlzásba lesz véve, az nekünk a hívő életünkben is, hogy is mondjam, káros tud lenni. És utána néztem ennek a sztorinak, hogy hogyan lehet ennyi embernek enni, adni húsit. 2 millió ember, csak a fegyverforgatható férfiak voltak 600 000. És még ott voltak a feleségek, meg a gyerekek. Gondolom gyorsan megszámolták, hogy hány tehenünk van, ebből nem sok jön ki, hány birkánk van, ebből se sok jön ki. És az Isten azt mondta, hogy figyelj, fogtok enni húst. Annyira, hogy már meg is fogjátok utálni. Egyet lapozom, 31. vers. Akkor az Úr szelet támasztott, amely a tenger felől fürjeket sodort magával, és leszórta őket a táborra, innen is, onnan is, 1 napi távolságban, a tábor körül 2 könyöknyire a föld színén. Akkor nekiállt a nép, és egész nap, egész éjjel, sőt az egész következő napon is gyűjtötték a fürjeket. Még aki keveset gyűjtött, az is gyűjtött 10 hómert, és szétterítették azokat a tábor körül. De a hús még a foguk között volt, még meg sem rágták, amikor az Úr haragja felgerjedt a nép ellen, és súlyos csapást mért a népre az Úr. Azt a helyet Kibrót-Tavának nevezték el, mert ott temették el a telhetetlen mohó népet. Ez úgy elvette az egésztől a kedvemet, hogy mi lett ebből. Utána néztem, hogy mit csinál a fürj. Tudjátok, hogy milyen tündi-bündi kis madár egy fürjecske? Ilyen kis ekkora, 18 centis kis madár, gyönyörű aranyszínű, gyönyörű kis színes pöttyös tojásokat rak, lehet venni egyébként a piacon fürj tojást, nem tudom ki evett már, vagy kikóstolta, állítólag finom.
Ilyen kis 10 dekás madarak, és elképesztő mennyiségbe repülnek. Úgy repülnek, hogy összeállnak csapatokba, és vonulnak, ők is mennek hidegebbről melegebbre költeni, és amikor egy ilyen jó kis fűrraj elindul, akkor felhasználják a szelet, mert viszonylag könnyű madarak, kis 10 dekások, és ráfekszenek szinte a szélre, és repülnek. Viszont, hogyha szembefúj a szél, mit csinál egy fűrj, mert ő is egy nagyon okos állat, egyre jobban küzd, hogy tudjon repülni, mert a cél arra van, repülni kell. De jön a szembeszél, és a fűrj csak röpül, azt lenéz, aztán nem haladtam semmit. És leszáll, és megpihen, és utána néztem ennek, 1-2 napot pihennek a fűrjek, mert annyira elfáradnak a szembeszélbe a kicsi kis madarak, és olyankor meg lehet őket fogdosni, mert nem szaladnak el, és nem repülnek el, nem is képesek rá, annyira elfáradtak. És úgy olvasok ezt a részt, hogy az Úr szelet támasztott, amely a tenger felől fűrjeket sodort magával, és leszórta őket a táborra és a tábor körül. Hogy az Isten támasztott egy olyan szelet, ami szerencsétlen fűrjeknek szembe folyt, ott egy darabig röpködtek, aztán úgy döntöttek, hogy leszállnak, mert nem bírják tovább. Leszállt 60 millió fűrj a táborba, meg a táboron kívül. Azt olvassuk, hogy 2 könyöknyi vastagságban lepték el fűrjet. Az könyök, azt tudod, innentől idáig, az 60 centi. Ilyen magasságban hegyekbe állt a fűrj. És aki nem evett régóta húsit, mit csinál? Húsi. Ingyen húsi. Kirohantak a népek, és elkezdték összeszedni a fűrjeket. Könnyen őket összeszedni, mert ilyenkor nem tudnak elrepülni, 1-2 napig szegénykék ott csak csapkodnak. Rengeteg fűrjet összeszedtek, és mit csinál, aki ilyen nagyon kiéhezett? Szabályunk, ahogy bírunk. Csak annyit csináltak, hogy megnyúzták őket, kitették a napra, gondolom azért, hogy ne nyersen negyék meg, hanem szárított hús formájába, és elkezdték tömni az arcukat 2 pofára fűrjekkel. 1 nappal ezelőtt mi van? Úgy ennénk húst. Mit csinált az Isten? Mit mondott? Esztek húst, de annyit, hogy fületeken jön ki, hogy még meg is utáljátok az egészet. És nem akarom még egyszer felolvasni, mert elég durva az a rész, amit az Isten mond a panaszkodás miatt. Azért, hogy de jó, mennyivel jobb volt Egyiptomban. És ott ez a mohó nép, annyit olvasunk, és annyit tudtunk meg róla, hogy mert ott temették el a terhetetlen népet. Hú, ez azért félelmetes, nem? Ha 2 fűrjet megeszek, semmi bajom nincs. Ha 5-öt, lehet, hogy akkor sincs, meg gondolom összemegy a napon, ilyen kis ekkora kis combocskája lehet egy 10 dekás madárnak, de itt nem az volt a baj, hanem az volt a baj, hogy mohó volt a nép. Nem elégedett meg a kicsivel, hanem tömte magába ész nélkül, és rájöttem arra, hogy amikor elveszítjük a kontrollt, amikor elveszítjük a mértékletességet, komoly bajba keveredhetünk. Amikor valamit túlzásba viszünk, és sajnos még a hívők is hajlamosak arra, hogy bizonyos dolgokat túlzásba vigyenek, és eszembe jutott a Galata levél, azt hiszem az 5. részben van a szellemi gyümölcs, ugye? És van egy olyan, hogy mértékletesség. Hogy ne zabáljál 8 kiló fűrjet étgyomorra, mert feldobod a pacskert. És eszembe jutott, nemrég néztünk feleségemmel egy darabot színházba, ami arról szólt, hogy amikor felszabadították a koncentrációs táborokat, nagyon sokan abba haltak bele, hogy bekajáltak. Mert volt mit, és nem lett volna szabad. És minden prédikátor mondja, hogy böjt után, amikor kicsit hosszabbat böjtöl az ember, akkor nem kell felfalni a hűtőt, mert te is csak jajgatsz egész éjjel, picit, óvatosan, apránként. Nem az, hogy ide nekem a tehenet egybe nyersen, hanem csak okosan, hogy ne toljuk túl a dolgokat. Van amelyik fordítás a mértékletességet úgy hozza, hogy önmegtartóztatás. És ha valaki képes erre, hogy visszafogja magát, akkor is, amikor ott van előtte a lehetőség, ott van rengeteg grillezett fűrj combocska, fokhagymamártással.
Nem kell nekiesni, nem kell ráindulni, nem kell túlzásba vinni. És így gondolkoztam azon, hogy miket visznek az emberek túlzásba. És képzeljétek, van egy ismerősünk, nem az én ismerősöm, csak másodlagos ismerősöm, aki rengeteget jár wellnessbe. Nagyon szereti, és van olyan, hogy egy hónapban 2-3 hétvégét is wellnessbe tölt, és már unja. Ilyenbe is túlzásokba lehet esni, és milyen jó lenne megenni egy tányér rántott fürtcombot, de 8 tányérral, félig elkészítve. Milyen már, hogy mehetek wellnessbe, amikor akarok, de már úgy unom. Semmi, nem jó az egész. Akinek egyszer-kétszer adatik meg, hogy eljusson, nagyon tudja értékelni. Akinek ez meg már uncsi, nagyon érdekes. Sajnos most már nem él, de volt az utcánkban egy idős bácsi, aki már élete vége felé nem volt nagyon százas, úgyhogy egy lódgatyába szokott kint az utcán állni és hirdetni a mondani valóját mindenki számára, és én nagyon szerettem a bácsit. Nagyon gazdag család, ott már egy kicsit könnyített volt a fejébe az állapot, és szokott kiabálni, amikor jött valaki, hogy úgy unom, már megint Egyiptomba kell mennem. Mert a család rendszeresen szervezett francos nyaralásokat, mert megtehették, és az öreg ott állt a kis kockás gatyájába, és ő már nem akart Egyiptomba menni, mert neki ez már sok volt. Ő azt szerette volna, hogy hadd üldögéljen a fa alatt, iszogathassa a kis fröccsét, és már megint Egyiptomba kellett mennie, és panaszkodott. És tényleg, ha bármit túlzásba viszünk, már nem olyan jó ízű. Szerintem ezt ti is érzitek, amikor kevés van belőle, azt annyira tudjuk értékelni, és amikor meg ránk árad már a Niagara, akkor már azt mondjuk, hogy ez sok ez a víz, ez már veszélyes, ez már nem esik jól. És van még egy másik nagyon jó példám, ez közel van én hozzám, ezt fiatal koromban hallottam, és elmesélem nektek is, mit gyűjtesz? Hát régen bélyeget gyűjtöttem, egyszer kaptam 300 darabot, azóta nem gyűjtöm. És annyira megértem ezt a valakit, mert olyan jó új bélyeg, már van 17, vagy van 75 darab. És egyszer valaki jót akar tenni vele, hozott neki 300-at. Elment a kedve az egésztől. És érthető? Érthető, mert nincs meg benne az a szamatos finomság, amikor valamikor átesünk a ló másik oldalára, már nem ugyanaz az íze, nem ugyanaz az áldása, nem ugyanaz az öröm, amikor már megint Egyiptomba kell menni. És én még megemlékezem arról az időről, szerintem egy-két velem egykorú motoros, amikor hallottunk egy jó tanítást, 1990-ben, úgy örültünk neki, egy igazi jó tanítást, képzeld, van olyan, hogy szellem, lélek, meg test, de durva. És akkor kis kazettán így adtuk egymásnak, másoltuk, akinek volt 2 kazettás magnója, és néznek a fiatalok, hogy melyik évszázadban születtem, másoltuk olyan pocsék minőségben, alig értettük, amit mond rajta a prédikátor, de úgy örültünk neki, kincs volt. Tudtuk kívülről, sőt az egyszerű dicsőítő dalokat is, amik ilyen módon megjelentek, mindenki tudta kívülről. És most így vasárnap délelőtt kicsit nyomkodtam a távirányítót, és a csapból is. Igehirdetés folyik, a csapból is tanítás folyik, hegyekbe áll, ekkora nagy tanítási csomag, amiből válogathatsz, amiben nagyon sok jó van. Tényleg nagyon sok jó tanítás van, nagyon sok középszerű, nagyon sok pocsék, nagyon sok biblia ellenes. Rengeteg van. Óriási nagy a kínálat, szinte árad rád, ugyanúgy, mint a Niagara. És amikor csak kevés van, és amikor csak azt az amatosat választod ki magadnak, az jobb ízű, mint amikor tudod, hogy eláraszt az egész, és érzed, hogy nyom össze, és nem tudsz már vele mit csinálni, mert olyan mérhetetlen mennyiségben vagyunk elárasztva. És bizony, amikor már így túlzásokba esünk bármibe, akkor javaslom a Galata levelet. Mértékletesség, önmegtartóztatás, csak óvatosan.
Most gondolom azt várod, hogy mikor mondja már Józsi, hogy túlhasználatban vagyunk a mobileszközökkel. Most kivételesen nem mondom, mert úgyis tudjátok. Mindenki túlhasználja ezeket, nem kellene annyit, és akkor én nem is fogom mondani, hogy használj kevesebbet, hanem mit fogok mondani? Csak ésszel. Én úgyse tudlak lebeszélni benneteket, nem is akarlak, meg szerintem nem is szabad, mert úgyse használ. Viszont szeretném, ha tudnátok, hogy az érzékszerveink közül a szemünket túlhasználjuk. És van egy csomó érzékszervünk, amiket meg kevésbé és elsilányodtak. Úgyhogy szeretném megkérdezni, őszinte bevallásra, nem kell fölemelni a kezedet, csak csinálj úgy, mintha felemelnéd. Tudod-e, milyen illata van a máknak? Vagy milyen illata van a kivinek? Úgy megvan a fejedben? Nagyon jó. Én úgy gondolkodtam, miért a máknak van illata. Úgyhogy gyorsan elővettem mákot, megszagoltam, van. De a szemünket használjuk túl, az órunkat kevésbé. Na, másik kérdésem. Tapintással meg tudod egy cipőről állapítani, hogy műbőr vagy igazi természetes bőr? Hát, ezek puhább, lehet, ki tudja, nem tudom. Én is úgy elcsodálkoztam, hogy egy csomó mindent keveset használunk, a szemünket pedig túlzottan használjuk szerintem. Nem baj, mert látunk, és ez tök jó, nem megyünk neki a falnak, csak soha ne essünk túlzásba. Tudod, ezzel a mozdulattal. És azt hiszi az ember, hogy 8 percet lögdöste a mobileszközét, és kiderül, hogy 2 óra 8 percet. És nem tűnt neki fel, csak csodálkozik, miért van este. És ez is ugyanolyan, mint amikor az Isten azt mondja, sajnos muszáj mégis elolvasnom, ne haragudjatok, de ezt Szentírás írja, nem én. A 19. vers, 4 Mózes 11-19, nem csak egy napig ehettek, nem is 2 napig, nem 5 napig, nem 10 napig, nem 20 napig, hanem egy álló hónapig, míg csak ki nem hányjátok, és míg meg nem undorodtok tőle, mivel megvetettétek az Urat, aki köztetek van, és így siránkoztatok előtte. Miért jöttünk ki Egyiptomból? Én nem mondok ilyeneket, hogy mi fog történni, ha túlzásba esel bizonyos dolgokba. Én csak annyit fogok mondani, és annyit fogok kérni, hogy csak ésszel, jó? Bármit csinálunk, azért tudjuk azt mondani, hogy nem. És egy nagyon jó dolog, a gyerekeket is lehet ebbe gyakorlatoztatni, hogy mikor kell bizonyos eszközöket kikapcsolni. És kapcsolja ki ő. Ami nem könnyű, mert a szülő oda megy, már megint mit műveltek, és elveszi tőle az eszközt. Tök jól működik ez is, de még egyszerűbb és még jobb, amikor tudja a gyerek, hogy most már ki kell kapcsolni. És néha nekünk is kell tudni, hogy hello, most már bizonyos dolgokat ki kell kapcsolni, abba kell hagyni, ne essünk túlzásokba. Mindenkinek megvan a saját maga kényes területe, ahol könnyen túlzásba esik. És ezekre kell leginkább odafigyelni, mert saját magunkkal tolunk ki, hogyha túlzásokba esünk. Hogy fejeződik be ez a történet? Nem úgy, hogy Uram, köszönjük, hogy végre húst is ehettünk, nagyon jól esett a fűrpecsenye. Hanem úgy fejeződött be ez a történet, hogy egy csomó embert eltemettek, mert halálra zabálta magát, és ebben nem egyeznek meg a Biblia kutatók, de van, aki azt mondja, hogy nyersen megették, mert nem bírták magukat annyira sem megtartóztatni, hogy valamit csináljanak vele, megfőzzék, vagy grillezzék, vagy nem tudom, mit csináljanak vele. És tudjátok, az Isten mit mondott, hogy a húst, a benne lévő véren nem szabad megenni. Nyersen meg pláne nem eszünk fűrmellecskét, hanem nyugi. Az ember türelmetlen, az ember azt szeretné, hogy minél gyorsabban teljesüljenek a vágyai, de mégis azt mondom, hogy önmegtartóztatás és mértékletesség. Mert ott van szeretet, öröm, békesség, tudjátok fejből. Ugye mindenki tudja fejből. Ki mellett megkérdezem. Mennyi van? Hányat kell tudni fejből? Hány gyümölcsöt? 9. Van, aki szerint 8-at, van, aki szerint 9-et. Nehéz lesz a kikérdezés. Mindegy, de térjünk vissza ide. Nem jó vége lett a mohóságnak.
Úgyhogy én nem akartam erről sokat beszélni, de úgy érzem, hogy ez az Isten mutatta. Amíg csöpögött az eső, úgy örült a Leander, és olyan boldog volt a bimbózó barackfám, és én is úgy örültem neki. De megijedtem, amikor arra gondoltam, hogy ez egy vizesés alatt már életveszélyes. Tehát tudjunk örülni annak, amink van, mert volt ennivalójuk Izrael fiainak az egész vándorlásuk során, vagy éheztek folyamatosan? Volt. Elképesztő, hogy az Isten mindig gondoskodott arról, hogy legyen. Jó, unták a mannát, én is unnám, ha minden reggel diós, mi az a tekercs? Kakaós vagy diós csigát kéne enni, de kérem az Istent, hogy adjon pörköltet nokedlival is, és ad. A maga módján. Igen, persze, egy kis tejfölös uborka saláta. És nekik is adott tenni. Jogos az a kérés, hogy Uram, add meg nekünk a mindennapi kenyerünket? Jogos, tökéletesen jogos. És az Isten mit szeretne? Minden nap megadni a kenyeret. Egy lappal előtte mi volt? Szedjetek 6 napon keresztül mannát, a 7. napon meg ne szedjetek, mert akkor elég lesz a tegnapi napi, és nem romlik meg. Mit csinál egy normális gondolkodó izraelita? Azért csak kimegyek sabbat napon is, meg csak szedek annyit előző nap, meg azért már csütörtökön szedek többet, és hogy nézték, megbüdösödött az egész, nem maradt meg, és ott akik te hajolgattak sabbat délelőtt, azokat meg majdnem megkövezték, mert mit mondott az Isten? Minden nap lesz kaja, minden nap lesz betevő. Nem fogtok éhen halni. Gondoskodok arról, hogy nem fog eltörni a kenyérbotja, minden nap lesz manna, meg kürtös kalács, meg kakaós csiga. És mit mond az ember? Ez mind nagyon szép és jó, de én más szeretnék. És én arra szeretnélek kérni és buzdítani benneteket, hogy tudjunk hálásak lenni azért, amink van, és tudjunk kérni. Nem puffogni, meg miért nincsen, hanem megköszönni azt, hogy Uram, ma is volt mit ennem, ma is volt kajám, de azért szeretném megkóstolni a dubai csokit, és úgy jó lenne, ha kapnék valakitől egy 20 deklát. És ezzel sincsen semmi baj, mert az Isten látja a szívünket, és látja azt, hogy mit szeretnénk, és csak dulcáskodtak, meg duzzogtak azért, hogy husikát sokat kérünk, és az Isten még így is meghallgatta. És nem lett jó vége. És van olyan fordítás, különösen, ha esetleg valakinek egyszerű fordítás van, ott úgy mondja, hogy nagyon érdekes hogy mondják ezt rövidítve, ezt az egyszerű fordítást? Noha, vagy moha, vagy... Efo, igen. Tudtam, hogy valami puha. Mert azt mondtátok, hogy Egyiptomban jobb volt. És szokták mondani, hogy megszépülnek a régi emlékek, ez tényleg így van, megszépülnek. De azért nem olyan régen volt Egyiptom. 3 hónapja jöttek ki. 3 hónap, meg pár napja ott voltak. Még annyi idő alatt az ember nem felejti el, hogy rabszolga volt. Nem felejti el az, hogy nem volt húsos fazék, meg annyit nem ehettem, amennyi jól esett. De a nyafogáskor, meg a duzzogáskor ezzel jöttek elő. És nem csoda, hogy Mózes kiakadt, hogy unom már az egész társaságot, Uram, váltsál le, vagy vigyél el a mennybe, ezt én nem bírom tovább. És az Isten ő rajta is könyörült, mert adott neki 70 segítőtársat, de a népre egyrészt berágott, másrészt megadta nekik, mert tudta, hogy ez a szívük kérése. És most szeretnék arra a többségre egy picit még rávilágítani, aki nem zabálta halálra magát. Azok szerintetek mit csináltak? Husi, jaj de jó, húst tehetünk. Na, ők vajon hogyan viszonyultak ehhez az egészhez? Valószínűleg hálaadással elkészítették tűzön, vagy parázson, vagy bárhogy az ő kis pecsenyéjüket, hálát adtak és megették. És nem csak, hogy életbe maradtak, hanem áldásul volt az ő számukra. Tehát amink van, amit az Úr ad, ha néha kevés is, és úgy vágyunk sokkal többre,
Örüljünk annak, amivel az Isten megáldott bennünket. Örüljünk egymásnak, hogy mi vagyunk. Örüljünk annak, hogy élünk, mozgunk. Most, ahogy a Gizinek nem mozog a keze, mert be van gipszelve, azt fogja mondani, hogy mekkora élmény, hogyha így tudsz csinálni. Mi nekünk ez a világ legtermészetesebb dolga, nem? Nekem egyszer be volt gipszelve a könyököm, és nagyon rossz érzés volt. Azt még muszáj is elmesélnem, mert többen nem tudjátok, hogy lezuhantam egy 60 centi magasból. Körülbelül innen estem le, és amikor látta az orvos, mondtam, hogy mi történt, eltakarta a kacagástól az arcát, és azt javasolta, hogy mondjam mindenkinek, hogy 2 méterről zuhantam le, mert ez nagyon gáz, hogy kificamodik a könyöke az embernek, hogyha onnan lepottyan. És azóta mindenkinek azt mondom, hogy 2 méterről nagyot estem, de nem így történt. Tehát örüljünk azoknak, hogy élünk, mozgunk, hogy tudunk szeretni, hogy minket is szeretnek. Ezek nagyon nagy kincsek ám, ez nagyobb kincs, mint a rántott húsi. Olyan kincsünk van itt egymás társaságában és az Úrral való közösségünkben, amiért nagyon-nagyon hálásnak kell lenni. És óva szeretnélek inteni benneteket mindenféle túlzástól. És félelmetes dolgok kerülnek elő, ezt lehet, hogy majd a videóból kivesszük, de nem tudom, hallottátok-e ki az a verekedős kínai, aki Jackie Channek a nyilatkozatát, hogy kitagadta a gyerekét a vagyomból, pedig azért neki szerintem van mit a tejbe aprítani, mert hogy a gyereke nem viselkedett méltóan a gazdag gyerekhez, hanem tékozolt, kábítószerezett, elszállt az agya, és azt mondta az apja, hogy ő nem erre tanította, és nem erre adott példát, úgyhogy majd a gyerek megáll a saját lábán, ahogy tud. Másnak adja a vagyonát. És így ez is belepasszolt ebbe a látásba, hogy anyukám szokta mondani, lehet, hogy idősebbek hallottátok már ezt a mondást, hogy jó dolgukban már nem tudják, hogy mit csináljanak. A fiatalok ezt nem ismerik, ezt a mondást, de van benne valami. Hogy így belegondoltam, hogy sokszor ettünk krumplipempőt piros zsírral a tetején, azt nem is tudom, hogy hívják ezt a kaját. Dödölle? Köszönöm. Az volt a kaja, és sokszor csak vasárnap volt hús. Aztán eszembe jutott híres költőnk, hogy 3 napja nem ettem se sokat, se keveset. Ez nem volt mindig így, hogy ennyire jó dolgunk van, hogy ennyire túltoltunk bizonyos dolgokat. A kedvencem a rakott krumpli újragondolása, azt mindig elpanaszolom nektek, hogy ezt nem fér bele már nekem, hogy az újra gondolt rakott krumplima miért kell lekvár, de ez teljesen mindegy, hanem olyan fura dolgokat tolunk túl, hogy amikor túlzásba esünk, veszélyes vizekre elvezünk. És kedves bélyeggyűjtők, megígérem, hogy nem adok nektek fél kiló bélyeget. És kedves minden héten wellnessbe járok, járjatok, ha jól esik, de el fogja veszíteni a varázsát. Kedves éjjel-nappal tanítást hallgatók, itt egy picit megállok. Jó dolog az, hogyha az ember éjjel-nappal tanítást hallgat. Nap 20 órájába. Most ösztönösen azt mondanám, persze, hát ez olyan jó, amikor de jó. Én meg azt mondom, hogy nem, mindenben mértékletesség, nyugi. Mert mi van a 175. jó tanítással? És én arra szeretnélek kérni benneteket, hogy az élet minden területén legyetek mértékletességben, és különösen most még azért csak hozzászúrom, hogy a mobil eszközök tekintetében is, mert ezt egyszerűen nem bírom ki. Szoktam figyelni, ha bármit felteszek az oldalra, ki az első 3? Hát, megváltoztak a helyezések. A régi megszokott Mester 3-as sehol nincs már. Újak vették át az első 3 helyet. Innentől mindenki figyelni fogja.
Na, de az utolsó vers, amit fel kell olvasnom. Kibrót, Tavából elindult a nép Hacérót felé, vagy Hacérótban tartózkodott. Túlléptek ezen, átléptek ezen, túlhaladtak, csak sokan odavesztek. Úgyhogy üzenem minden mohónak, szokták mondani, milyen az ember, mohó sapiens, és van ebbe valami, mert szeretünk túlzásokba esni. Hogy azzal fejezem be, hogy becsüljük meg, amink van, amit az Úrtól kaptunk, és ha érzed, hogy túltoltál valamit, akkor vegyél vissza belőle a saját érdekedbe, hogy ne kelljen sokáig görnyetten szenvedni, hanem kiegyensebbel tudjál az Úrnak szolgálni. És Isten áldjon meg ebbe titeket Jézus nevében. Amen.